Fesztiváli pörgés attól a csapattól, akik azért a nagy karneválon is jelen vannak. Köszöntse tapsa Lenátó előtt a Feeling Fantasy! Tántja Barbit és D. Pista barátó csapatát. Szevasztok! Szia Pisti! Hello Barbie! Gyönyörű gyerekeket osztatok és milyen tehetségeseket idén is. Most a mini karneválunkra velük találkozhatnak majd a nagy karneválon, a nagy világkarneválon holnap. A Feeling Fantasy Társstúdió idén ünnepli fennállásának 10. évfordulóját. Boldog születésnapot! Magasra fogjuk oda a kedves közönségnek azokat a cukorkákat.